Néha megtörténik a csoda, néha jön a folytatás, ami nem csak felér az elsővel, hanem überel is, ami nagyobb, mélyebb, bátrabb, ami beírja magát a filmtörténelemben, miközben az első részt is új fénybe helyezi. Összeszedtem 10 olyan filmet, ahol a folytatás túlszárnyalta az alapot, csapjunk is bele! Kezdjük rögtön a Star Wars-szal, egészen pontosan a Birodalom visszavággal. Nem ezzel a résszel indult el nálam a Star Wars iránti szerelem, de minden kétséget kizáróan ez a kedvencem az egész szágából, és ezzel nem vagyok egyedül. Ha megkérdezel 10 Star Wars rajongót, jó eséllyel a többség ezt rakja az első helyre. Itt már van valódi karakterdráma, van egy sötétebb, nyomasztóbb tónus, és van egy olyan cliffhanger, amit ritkán látni a mozi történelemben. Persze, ennyi év után már nem üt akkorát a csavar, mert mindenki ismeri. Spoiler, Darth Vader Luke apja. Bocsi. De emlékszem, gyerekként ennél a jelenetnél lestem, mint borjú az új kapura. Az egy új remény megteremtette ezt az univerzumot, a Birodalom visszavág viszont mélyebbre ment. Többet foglalkozott a karaktereivel, nagyobb téteket adott a történetnek, és megmutatta, hogy a Star Wars több lehet egyszerű kalandfilmnél. Terminator 2 a méretével, az egysorosaival, a látványával egész egyszerűen beírta magát a filmtörténelembe, és ami a legdurvább, egyáltalán nem öregedett rosszul. Bevallom, az első rész számomra sokkal nyomasztóbb, hangulatban talán közelebb áll ahhoz, amit egy igazi Terminator filmtől elvárok. Ez egy sötét, szoros kis thriller. Gyerekként amúgy egyszerűen csak annyit mondtam, hogy azt akarom nézni, amiben az olvadós bácsi van. Az olvadós, a T-1000-es. Fogalmam sem volt a címekről, de azt tudtam, hogy az a film, ahol a rossz fiú folyékony filmből van, az kell nekem. James Cameron fogta az első rész feszült alapját és csinált belőle egy olyan akcióeposzt, ami egyszerre pörget, nevettet és megrikadt. Ez a ritka folytatás, ami minden téren nagyobbat álmodott, és be is váltotta. Aliens, vagyis a bolygó neve Halál, és kirendezte ezt. Szintén James Cameron. Úgy tűnik, az öreg akkoriban valamit nagyon tudott a folytatásokról. Bevallom, gyerekként jó sokáig összemosódott bennem az első résszel. Ott a szulákó, jön egy vészhívás, lemennek a bolygóra. Ennyi év távlatával vicces visszagondolni, mennyire keveredett a fejembe a kettő. De a lényeg a két film közötti zsenialitásban van. Az első a Ridley Scott féle Alien, a klausztrofób, lassan építkező horrorra robbantott. Egy szörny, egy hajó, sehová nem menekülhetsz. A második rész viszont fogta ezt és teljesen kitágította. Cameron egy feszült horrorból csinált egy pörgő zsigeri háborús akciófilmet, nem egy szörny van, hanem egy egész hadsereg. Az első film megtanított félni a sötétben, a második megtanított visszalőni. A sötét lovag. Így jön az első olyan pont, ahol vitatkozni fogok a többséggel. A legtöbben Heath Ledger miatt tartják sokkal jobbnak a Batman kezdődiknél, és értem is. Ledger Jokere egy generációs alakítás, egy posztumusz Oscar, egy karakter, ami örökre beírta magát a popkultúrába. Az első részt valahogy Batmanesebbnek érzem, jobban szól magára Bruce Wayne-ről, az útjára arról, hogyan lesz valakiből a sötét lovag. Ha Heath Ledger Jokerét kivennénk az egyenletből, olyan mennyire állná meg a helyét ez a film? Mennyire maradna belőle a zsenialitásból? A sötét lovagot egyetlen ember emelte a halhatatlanok közé, és ez önmagában is elképesztő. Toy Story 2-nél azért gyorsan hozzáteszem, hogy nálam még mindig az első rész a kedvenc. Érzelmileg ahhoz kötődöm, de legyünk őszinték, a második rész valahogy izgalmasabbra sikerült, és egy sokkal reálisabb, fájdalmasabb problémát mutatott be. Woody rájön, hogy sokak szemében már nem játék, hanem gyűjtői darab. Felmerül a kérdés benne, hogy egy múzeumban örökké megőrzött tárgy akar-e lenni, vagy egy olyan játék, amit szeretnek, használnak, ami egyszer tönkremegy és kidobják. És ami a legdurvább, hogy ezen szinte senki nem vitatkozik. A legtöbb folytatásnál megy a harc, hogy melyik a jobb. A Toy Story 2 azon ritka kivételek egyike, ahol sokan a folytatást tartják jobbnak. Nem véletlenül. Kevés animációs film tud egyszerre ennyire vicces, kalandos és szívszorító lenni. A Toy Story 2 pedig pontosan ilyen. Egy folytatás, ami nem csak megismételte az első rész sikerét, hanem tovább is gondolta azt. Egy animáció, ami a szívedbe markol. Az X-Men 2 sok rajongó szerint, és szerintem is a legjobb rész. Itt végre kitágul a világ. Több mutáns, nagyobb tétek, erősebb konfliktusok. Az első rész lerakta az alapokat,
Az X-Men 2 viszont már magabiztosan építkezett rájuk. Szerintem az X-Men filmek sikerét sokkal inkább farkas vitte a hátán, mint maga az X-Men csapat. Ez a film pedig pontosan tudta ezt. A Stryker szál végre elkezdte feszegetni Logan múltját. Honnan jött? Mit műveltek vele? Ezek a kérdések már az első részben is ott lebegtek a háttérben, de itt kaptak igazán súlyt. Bryan Singer állítólag a birodalom visszavágott használta mintaként a forgatás alatt, és ezt érezni is. Sötétebb, nagyobb léptékű, magabiztosabb film lett, mint az elődje. Az első X-Men megmutatta a mutánsokat, a második megmutatta, miért érdekelnek minket. Az Amerika kapitány első részével semmi bajom, de a télkatonája viszi a filmet nálam az összes közül. És tudod, mi tetszett benne a legjobban? Hogy egy pillanatra sem érződött szuperhős filmnek. Sokkal inkább egy feszes thriller volt, egy csipetnyi tudományos fantasztikummal megfűszerezve. Minden a helyén volt. Steve Rogers, a télkatonája, mint tragikus antagonista, a csavarok, az árulás, az akciójelenetek pörgősek és látványosak, Amerika kapitány pedig itt egész egyszerűen badass. Nem egy szuperhős néztünk, hanem egy katonát, aki rájön, hogy az oldal, amiért harcol, bár nem az, aminek hitte. Ez az a film, ami bebizonyította, hogy egy szuperhős film lehet okos, felnőtt és politikai thriller is egyben. Az első Raimi féle pókemberhez érzelmi szálak fűznek, az volt az első, az volt az újdonság, de ha tisztán az összetettséget és a látványt kell nézni, akkor a Pókember 2 egy fokkal jobban sikerült. Dr. Octopus az egyik legjobb pókember gonosz, akit vala a vászonra vittek. Tragikus, érthető és félelmetes. És ott van Peter belső vívódása is, képes-e egyszerű hős és ember lenni. Ez a kettőség adja a film lelkét. A zene és a hangulat pedig a mai napig 10-ből 10 nálam. A vonatos jelenet, ahogy az utasok összefognak pókemberért, na az örökre velem marad. És talán ezért öregedett ilyen jól, nem csak a látvány miatt emlékszünk rá, hanem azért is, mert a maszk mögött végig ott volt az ember. Tisztázzuk, az első penge nálam etalon, az hozta el a komolyan vehető, sötét vámpíros akciót, de ha tisztán a látványt és az akciót nézem, a penge 2 felülmúlja. Del Toro fogta a szériát és teleszórta saját zseniális beteg szörnyeivel és vizuális stílusával. Igen, ugyanaz a Del Toro, aki később a Hellboyt is csinálta. Ehhez van egy személyes sztorim, annyira fiatalok voltunk a hugommal, hogy a mozi előtt konkrétan ki kellett töltenünk egy papírt, hogy egyáltalán beengedjenek a 18-as karikás filmre. A film végén meg az egész terem minket bámult. Azt hitték, teljesen lesokkolt minket, amit láttunk, pedig csak ültünk ott tátott szájjal, vicces volt. Tudom, hogy a kritikusok szerint a Penge 2 csak közepes, a rajongók szerint nem, szerintem meg egyszerűen nem értették, mitől működik ez a film, különben nem erről beszélnénk ennyivel később. A legtöbben a mai napig a Batman visszatértet tartják a jobbik résznek, és Tim Burton itt tényleg szabadabban, sötétebben alkothatott. Pingvin, macskanő, az egész egy beteg, gyönyörű, gótikus rémálom. De én képtelen vagyok dönteni, mert mindkét Burton Batmannel úgy vagyok, hogy bármikor szívesen újra nézem. Van, amikor az elsőre vágyom Jack Nicholson Jokerével, van, amikor a folytatásra. Ki érti ezt? És talán pont ez a legjobb dolog, amit egy folytatásról el lehet mondani. Nem az, hogy legyőzi az elsőt, hanem az, hogy annyira jó, hogy nem tudsz választani közöttük, hogy mindkettő ott van a polcodon, és mindkettőt egy kicsit másokból szereted. Ez volt az én 10-es listám, filmek, ahol a folytatás nem csak méltó volt az első részhez, hanem túlszárnyalta. Néha nagyobbat álmodtak, néha mélyebbre mentek, néha csak egyetlen színész vagy egyetlen rendező kellett hozzá, és ezzel a folytatás trilógia végére értünk. Megnéztük, melyik filmeknek nem lett soha folytatása, melyiknek nem kellett volna, és most azt is, amikor a folytatás túlnőtt az eredetin. De most ti jöttök. Melyik az a folytatás, ami szerintetek jobb lett az első résznél? Mit hagytam ki? Írjátok meg kommentbe. Legközelebb a sorozatokkal folytatjuk. Addig is, sziasztok!